Szép jó napot kívánok, ez a Metatok TV kívánság műsora. Segítségemre hívtam a kívánságvudút, ami nagyon segít önöknek a kívánság teljesítésében. Várom kedves nézőink telefonját, mennek hívásra 2700 forint percenként plusz száfa, mert átutalással kérek, igen, nagyon fontos. És most csak önöknek, csak ma 2770 forint. Várom a hívást, igen. Már csörög is. Halló, szép jó napot kívánok. Miben segíthetek? Igen. Hány éves tetszik lenni, drága? 79? Jó, és miben segíthetek? Mi a kívánságot teljesítsek önnek? Ja, hogy a férje lássa 18 évesnek úgy, mint régen. Igen. És akkor így segítek benne, persze. Na most kihangosítom a telefont, és akkor segítek önnek a voodoo segítségével. Hogy figyeljen, most 2 tűt szúrtam be a voodoonak, egyet kihúzok, ebből átküld önnek egy 3D-dimenziós szemüveget, amit tegyen a férjének a szemére. Igen, rátette? Igen. Na most kérdezem a férjét, hogy mit lát. Semmi. Akkor még nem sikerül, akkor várjunk, még segítek. Még szúrok betűt a voodoonak. Egy kis erőfeszítés. Most kérdezem a kedves férjét, hogy mit lát. Árnyékot? Na, alakul egy kérem, várjunk, drága csillag, mindjárt segítünk még egy voodoo tűvel, ide benyomjuk a orrába. Itt jó lesz. És most mit lát a férje? Kérdezze meg tőle. Boszorkányok tálcát? Várjunk, nem jó, akkor rossz helyre szúrtam, hogy tessék várni, beszúrom neki a másik oldalra is. Igen, ide a szemek közé. Jó. Most mit lát a kedves férje? Ja, hogy önfélmeztelen van. És milyennek lássa? Feszes mellő. Na, most segít a voodoo, kérem. Akkor várjon még egy tűt, hogy teljes alakzatot lásson a kedves férje. Beszúrtuk. Még egy kis varázslat, egy kis hókuszpók következik. És kérdezem, most mit lát a férje? Ugyanolyannak, amilyen most van fénybanyán, hát sajnos akkor nem tudunk segíteni már, de még a voodoo sem képes. Ne viszontlátásod, azért küldj el az összeget.